az iskolánk vezetőségét, a tanárainkat, a kedves szülőket és a vendégeinket. Fogadják szeretettel a 12. C gomba avató műsorát. Ó, a boldog ifjúság! Bezzeg a fiatal generáció. Bár én is 20 évvel fiatalabb lehetnék. Sokszor megkaptam már ezt a reggeli tömött járaton, amikor a szomszéd idős nénike minden felvezetés nélkül elkezdi élettörténetét, és nekem úgy kell tennem, minthogyha érdekelne. A beszélgetés közben természetesen felmerül a kötelező kérdés, milyen jegyeid vannak a suliban. 4-es, 5-ös, a jól bevált válasz. A statisztikákkal már most játszadozunk, ugye? Hát, tesiből 2-es, matekból szín 5-ös, ugye? Egyáltalán nem fordítva, nem lesz így. De a következő kérdés, ami felmerül, ami minden végzős diák halálát okozza, mi leszel, ha nagy leszel? És ha nem tűzoltó, katona, vadakat terelő, hát stb. Hát igen. Felmerül az adócsaló, drogdíler, életművész, csak ezeket sajnos sehol nem mutatják, nem is értem. De szép is a fiatalság. Sohalt fel ekkora nénikem, miután a fentieket átgondolva, magabiztosan választottam, hogy programtervező, mérnök, informatikus akarok lenni, asztrofizikus csillagkutató mellékállásban. Ilyen a fiatalság. 3-szoros újrányörő nemzedékének. Ezek a mai fiatalok köszönni sem képesek. Tisztelet az idősek iránt, még mit nem. Folyton csak a vitatkozás, a feleselés. Kifogás mindig van, maszkot meg nem húzna egyik sem. Bezzeg az én időmben. Jó napot kívánok, tanárnő, hogy tetszik lenni? Ezt is most tesz ide a felem. Köszönöm, fiam. Most, hogy távoktatás lesz, és nem kell látnom titeket, sokkal jobban. A szervusz, fiacskám. Halló, Lampi? Szevasz. Figyelj, óriási hírem van. Tudod, mi lesz holnaptól? Távoktatás. Ez neked 10 kilós táska koránkelés. Ja, most a tanárnővel találkoztam, tudod? Igen, akivel mindig találkozunk, de nem tanít minket, mégis köszönni kell neki. Igen, az. Ja, hogy te covidos vagy? Szívás! Mindenki itt van, mert én már nem várom. De jó, imádom ezt a távoktatást. Már belépek és visszaalszom. Szépen a tanárnő, de Jancsinos volt. Janka, ki se bírtad volna ezt a beköszönést. Jézusom, ezt se feküdtem. Nem baj, ezt a napot is végigjátszom. Jó, akkor elkezdeném az angolórát. Aki itt van, aki nincs, az nincs. Kérem, hogy kapcsoljuk ki kamerákat, mikrofonokat, csak az beszél, akit kérdeztem. Jaj, miért is keltem fel ilyen órát? Anya, ne gyere be, órán vagyok. Jó, nem baj, megértem, hogy ez az első órátok. Alright, Domi, leszel szíves nem megosztani a képernyőt és kikapcsolni a mikrofon. Elnézést kérek, de... A mai óránk témája a Present Perfect Simple, Present Perfect Progressive. Ki tudja megmondani a kettő közt a különbséget? Hát van a jelen, meg a másik jelen. Az egyik jelenebb a másiknál. Az egyik új, a másik nem. A másik inges, meg fázik. A másik meg nem. Jó, Maja, remélem nagyon foglak érettségiztetni. Meg is fájt tőletek a fejem. Sziasztok!
készítette a szobáját bemutatásra. Kultúra fel. Szívesen venném a háziállatok bemutatását is. Kutya, cica, kicsi halacska. Ha ilyen nincs, akkor a család pókja a falon. Senki? Néma csend és kulaszag. Na jó, akkor felelés, igaz? Igen. Hanna, itt vagy? Itt vagyok, csak nem tanárnő. Ne csókolgass, Covid van. Veled is csak egyen többen vagyunk. Na, viszont te, Panni. Felelés. Témád új összeesküvés elmélet gyártása, Julius Cézár, illetve Kennedy meggyilkolásával kapcsolatban. Valamint indokold meg, hogy a hatott ezekre mondjuk Napóleon bukása. Rajta? Jogot tanárnő, bocsánat, nem tudok bekapcsolni a kamerámat, mert még nem vasaltam ki a hajamat. Mindjárt gondoltam. Na jó, akkor ki akar felelni? Put your hands up in the air. Csengen is Zsófi. Hát innen látom, hogy jelentkezel. Tiéd a pálya. Szép napot kívánok! Elnézésre nem jó a mikrofonom. Mégis jó! Az, hogy jó lesz az egyes. Hallom, igen. Na, akkor ki következik? Zsabi-bogi. Repeske hallgatunk. Micsoda? A csoda hirtelen bekövetkező váratlan pozitív életesemény. Hívásból eltávolítva. Megtaláltam ezt a gombot. Na, nagyon hasznos. Richard, te következel. Általában az úgy volt, hogy... Háttal nem kezdünk mondatot. Egyes. Gyerekek, olyan nyakleves lesz, mint ide Mexikó. Mire tanítanak titeket mindig? Gondolkodni? Mert ez az egyetlen fegyveretek az életben. Talán, hogy nekem van fotomefem, meg ChatGPT, ez nem elég az élethez? De, fiacskám, annál is inkább. Na most elkészült az ebédem. Na, szevasztok! Szevasztok, szevasztok, halljátok! Akkor most kezdődik a faktos dolog a biokémiával? Igen, ezt a jó, majd feladjuk a feladat. Gyertek gyorsan, be kell regisztrálni. Én már nem vagyok. Én nem tudok belépni, akkor ez most egyes, írok tanárnőnek. Már megint lehagyott a képet? Inkább mondja már meg valaki, hogy mitől irreversibilis a hidrogénreakciója az oxigénnel, a rendszer entrópiájával, akármi is ez. Amiről beszélsz, az biztosan jó volt. Nem tudom. Én azt hittem, a biokémia környezetkímélő vegyszerekkel dolgozik. Erre így kiderül, hogy higanyt öntözgetünk mindenféle lombikban. Picsuram, nem vagy éhes? Van finom töltött káposztás, nem is tudok Sokkal, mint szeretnék kérni. Akkor jöttek el. Igen, de elégés, mennyi végzik. Jó van, megyek, de akkor sem ülök, hogy egész nap csak ezt a laptopot nézem. Habok, foglalkozhatnák a dolgával? Ne jár az idő. Valaki keresse rá spektroszkópia alatt írjon. Nincs ilyen a Wikipédiában. Gyakori kérdéseket nézted rá? Elma, olyan cuki az anyukák. Megtaláltam. Eskütőlom diplomámmal 69, azt írja, ez valami középkori mikroszkóp. Ez felelő válaszolós. Ti menjetek rá az ára, én a bére, és akkor nem lesz feltűnő. Na most meg elmondtam. Nem baj, úgyis vége. Na, itt volt már az ideje, legalább a kettes meg lesz. Na, ki jön játszani? Á, nem, még le is kell fürödni. Én mentem. Szervusztok, gyerekek! A mai csete sor, megoldjuk a kiadott házat. Igen. És ne feledjétek, holnaptól jelenléti oktatás lesz, 10 éven nyitunk. György pipá!
és az igazolások is kellenének. Domokos, 133 igazolatlan ott van, és az osztálypénzt is meg kellene majd hozni, és az osztálykirándulást is meg kellene szervezni. Szerintem a Tiszató lenne a legjobb. Hagy lakjanak jól a szúnyogok. Jó, sietek, rohanok. Igazolást hozni. Csókolod, tanárnő, tessin, hol leszünk? Tesítenem. És mit csinálunk? Tesizünk. Át kell öltözni? Át. Baj, ha nincs cuccom, kiskutyám megette. Egyes. Nem hiszem el, mikor megyünk haza? Majd ha kicsengetnek. Szép napot mindenkinek! Hogy vagyunk ma? Látom, a lányok megint gomviselkednek, mint a fiúk. Ne is kérdezz! Júniusban megcáfoltam a gravitációt a macskával, meg egy lekváros kenyérrel. Júliusban magfúziót építettem a garázsban, augusztusban meg elmentem Elon Muskra sörözni az űrben. Egy szó mint 100 nem volt elég pörgős. Mindenek előtt nézzük a Tipmixet. Ám mindegy, nem érdekes. Hungaroringen voltam a hétvégén, olyan gyorsak a srácok a Red Bull-nál, majd levitte a hajam a menetszél. A mai órán megoldjuk az emberiség energiaellátását az elkövetkezendő 50 évre. A magfúzió esetén mennyi tríciumra van szükségünk 1 megawatt energia előállításához? Gergő, ezt már tudnod kéne, ebből már írtunk retmentát. Pali bácsi, te mit keresel itt? Nem felcserélted a termet? Itt most magyaróra lenne, de Tekla néni késik, úgyhogy addig nekem kell beugrani, helyettesíteni. Ó, bocsánat, akkor már megyek is. No gyerekek, még nem jön Tekla néni, németezzünk egy kicsit. Ugye mindenki szereti a németet, mert a németet csak szeretni lehet. Ennyi, mi ez a morál? Ne legyetek ilyen passzívak, mert morci leszek. Pedig ti vagytok a kedvenc csoportom. Na Milán, gyere ki, vidíts fel! Jövök. Essen ragozása. Eszel, ízt, eszel, ezt, eszed, talán. Gut fokozása. Gut, beszer, göszer. Guterbár. Fordíts. Ha ópium mutatsz nagyapának, ópium kinyírja nagyapát. Gibst du opium, bringst du opium. Az első. Dan. Na ide értem, köszönöm a helyettesítést. Nagyon szívesen. Hát Milán, ez 3-as. Köszönöm te. Csókolok, tanárnő, hol tetszett lenni? Csak a kisfiam csapata megnyerte a B-ját, a döntőt voltam megnézni. Majd következő órán megnézzük együtt, de most kezdjük el az órát. Nem? Most meg csak figyelsz? Nem? Most még nem. Most pedig írjunk fel egy idézetet. Mert ugye... Jó, azért kétségben elsünk. A kötelező olvasmányok a következő. Így van ez. Peregnek a homokszemek. És fogy, egyre fogy, ezen kirót életszakasz számunkra oly drága,
és fontos perceik. Az élmények, melyek oly elevenek még számunkra. De menjünk el egyszer kávézni? Ó, biztos fogjuk tartani a kapcsolatot még 20 év múlva is. Emlékszem, hogy amikor nálatok voltunk, és ő is ott volt, na és akkor az volt, hogy... Vagy alapítsunk céget! Kocsmát. Vagy zenekart. Egyszer ezek is mind csak emlékekké válnak, meg nem valósult álmokká, tervekké, melyekre meleg szívvel emlékezünk majd vissza. Mégis igazságtalan ez így. Dolgok történnek egyszer régen velünk, boldog dolgok, amiket újra átélnénk, de már nem kapunk vissza soha. Történetek, amik nem velünk történtek, de jó volt rajtuk nevetni. Emlékek, amik a pillanat hevében jó ötletnek tűntek. De véget érnek ezek a szép idők, és rá kell jönnünk, hogy a külvilág mi részvétlenül fordul a kis naív, érettségi előtt álló lányhoz vagy sráchoz. Mert nem csak a nagyinak kell megválaszolni a kérdést, hogy mi leszel, ha nagy leszel, hanem saját magunknak is. És bárki bármit mond, ez a legnehezebb. Belegondolni, hogy abba a tudatba éljük le a fiatalságunkat, hogy egyszer majd úgyis vége lesz. De akkor döbbenünk rá igazán ennek a súlyára, mikor a küszöbön állunk, és szétterül előttünk a bizonytalanság határtalan kietlen mesdjéje, a kérdőjelek lankái, és meg annyi kátyús rögös út, mint a magyar strádákon általában. Hát ja, egyszer csak megakad a lázadó korszak, mert szép lassan már mindenre rácsodálkoztunk, és azon kapjuk magunkat, hogy mérlegelünk, döntünk, felelősen, tudatosan, egy szóval felnövünk. De jaj, mi lesz, ha kigyomláljuk magunkból a pajkosság összes hajtását, és nem lesz, mi előzze az időt, mely szépen farigcsálja szemünk alá a finom szarkalábakat. Nehéz egyensúlyozni ezen igen vékony pengeélem. Pláne úgy, hogy az egyébként is sebezhető énünk önmagát is marcangolja. Hol a helyem? Mit kell tennem? Meg akarom tenni? Ez már túl sok kérdés volt? Félig tanulunk, hogy félhessünk a jövőtől, a jövőnk miatt. Magunkra vagyunk hagyatva, és hinnünk kell benne, hogy jó lesz, hogy egyedül így lesz jó. Ha pedig mégsem, hát majd segítünk egymásnak. Végül is ez benne a szép. Elvégre ezért volt ez az egész életiskolája dolog, meg az otthon melege. Anyu, apu, ezért hoztak ennyi áldozatot, ezért mondták, hogy egyek főzeléket, vegyek kabátot, hogy hajnal 5-re legyek otthon. Csak nem Levente, és már le is érettségizett. De még milyen szépen. Megmondtam én, hogy mérnök lesz belőle. Igaz, elég sokat szenvedtünk vele. És hogy tetszik a felnőtt élet? Boldogulsz? Egy biztos, Székely tanárnő matricái nagyon fognak hiányozni. De hogy boldog vagyok-e? Nos, Bádos tanárnő szavaival élve. Igen. Nem.